Sziasztok! Szávusz! Beszéljünk ma egy csomó dologról. Csomó minden. Esőre szó a nullás szabályról is, ez minden játéknak az alapját képezi. Az első és a legfontosabb, hogy hát legalább olyan egészségesen menjetek haza játékról, mint ahogy jöttetek. De inkább az lenne jó, hogyha egészségesebben. Ez azt jelenti, hogy amikor eljöttek egy játékra, akkor ez csak egy játék, nem a túlélésért kell harcolni, éppen azért semmilyen életveszélyes dolgot nem engedünk meg. Tehát ilyen tetőről való lebukfencezés, bedobjuk a másikat az ablakon, semmi ilyesmi nem megengedett. Nyilván a józanész tekintjük zsinórmértéknek, tehát az ember a saját képességeit kihasználhatja játékon, de másokat meg a saját testi épségét nem veszélyeztetheti. Ez a legfontosabb alapelv. Tehát nem ásszál föl fára, törmelékre nem ásszál föl, ne tartsál bakot a kispajtásnak, mert fölemellett nézz át a betonfalon, igen, ám csak fölnézel, aztán valaki rácsoroz egyet, megijedsz, aztán esel egy jó nagyot, beleáll a hátadba valami gyökér, kő vagy bármi egyéb, és akkor... Direkt nem mondtam ilyen példát. Nem baj, majd kivágod akkor, ahogy szoktad. Tehát értelmetlen módon ne kockáztassátok, vagy semmiféleképpen ne kockáztassátok a testi épségeteket, ez nagyon fontos. Szoktuk engedni a pajzsok használatát, de ha pajzsot használsz, akkor nagyon figyelj a végtagokra, a végtag találatokra. Illetve azt szoktuk kérni, hogyha mondjuk jössz a csapatoddal, és hoztok egy pajzsot, aki a pajzs, azt használhatja, hogyha azt kilövik, akkor nem hagyja ott a rajának a pajzsot, mert a játéktapasztalatok azt mutatják, hogy akkor nagyon megreked a játék, mert hogy egyre többen, vagy hát folyamatosan tudnak a pajzs mögött állni emberek, ezért nagyon indokolatlanul megváltoztatja a játékmenetet, ezért nem engedjük meg, hogy megértsétek, tehát ezért nem engedjük meg azt, hogy a pajzs az mindenkié legyen, hanem a pajzsot a pajzsos viszi mindig. És nem az van, hogy leteszi, kilövik, megadja szépen a találatot, leteszi, elmegy a visszállóra, ott, ahol hagyta, visszasétál üres kézzel, majd fölveszi a pajzsot, és megint játékban van. Nem, azt cipelje csak nyugodtan. Mindennek van előnye, mindennek van hátránya, és mondom úgy, hogy én is egy szekrényajtónyi pajzsal szoktam rohangálni, hogyha megyek, és használom. Igen. És ha pajzsot használsz, akkor akármilyen fegyver nem lehet a kezedben. Tehát pajzs mellé mondjuk egy AK-t ne vegyél föl. Tehát pisztoly legyen, vagy hogy is mondják ezt szépen, maroklőfegyver? Igen. Jó, nyilván van, amelyikhez van sorozat, de én is egy meg 11-est használok hozzá. Higgyétek, azzal még rosszabb lőni, mint egy akármilyen másik pisztollyal, tehát nem lehet célra tartani könnyen vele. Főleg úgy, hogy így kell tartani, mint valami mozgássérült. Tehát, hogy nem könnyű dolog azért pajzsal menni, de ki lehet szedni a pajzsos. Tapasztalatból mondom, nagyon könnyen ki tudnak lőni. Úgyhogy nem kell megijedni, hogyha szembe jön veletek, mert ő meg célozni nem tud. Te eltalálni nem tudod rendesen, ő meg célozni nem tud. Tehát jó a játék. Igen. Ami még nagyon fontos, hogy a szemvédelemről a játék végig nektek kell gondoskodni, és ezt ne is kelljen ellenőrizni, mindig legyen rajtatok minimum védőszemüveg. Tehát hiába vannak szünetek, mondjuk tegyük fel egy olyan helyen, ahol nem a játékterület, akkor sem szabad levenni. Akkor kellene elviekben, sőt gyakorlatban is felvenni a védőszemüveget, amikor megérkeztek a helyszínre, és amikor mentek el, akkor vegyétek le. Hogyha valakire rá kell szólni, ha nem szívesen tesszük, tehát ez legyen alap, tehát ne kelljen senkire rászólni, de ha egyszer figyelmeztetjük, utána haza is küldjük, mert nem szeretnénk másnak a testépségével játszani. Tehát azzal szívességet teszünk, ha valakit megintünk, vagy esetleg hazaküldünk. Minden játékot kronózás előz meg. Amikor kronózásra jöttök, akkor üres tárral gyertek, mármint a fegyvert hozzátok üres tárral, és majd mi biztosítjuk a lövedéket, hogy azzal mérjük be a fegyvereteknek az energiáját. A fegyverek megengedett energiája az általában kiírásban szokott szerepelni, azt kell, hogy betartsátok. A játék közben is lehet kronózás, és hogyha valakinek
valaki olyan fegyverrel játszik, amit nem kronózott be, azt azonnal hazaküldjük, és a továbbiakban nem vagyunk kíváncsiak a játékára, mert a többieknek a testi épségét szeretnénk azzal védeni, mert az nagyon inkorrekt hozzáállás, hogy beméretlen fegyverrel játszik. Általában, ha fegyvercsere történik, és nem lenne az a fegyver bekronózva, akkor szoktak szólni a szervezőnek. Tehát csak bemért fegyverekkel, a szabályokat betartva lehet játszani nálunk. Még a találat megadáshoz tartozik az is hozzá, hogyha a saját csapattársad, akár rajon belül, akár nem éppen a rajodban van, és kilő téged, az ugyanolyan halál, hiszen egy éles fegyverrel is, ha meglőnek, tök mindegy kilő meg, az fájni fog, és ott maradsz. Tehát azt ugyanúgy meg kell adni. Ugyanez vonatkozik a gránátra is. Tehát a gránát fizikai törvényeit tartsuk be, tehát az ugyanúgy hat rám is, hogyha én dobom el, és 5 méteren belül vagyok, az ugyanúgy fog hatni rám is. Volt már olyan, nekem is volt helyzet, hogy rám akarták dobni a gránátot, épp hogy a kezéből. Tehát dobta a játékos, épp hogy a kezétől 1 méterre volt, amikor a levegőben magától elműködött, hát azért az igencsak megszívta ő is. Tehát, hogy az rá is vonatkozik, és amikor számon kértem, akkor még kicsit megsértődött. Hát mondom, jó, de hát fizika az fizika. Nem voltál betonfal mögött, hát egyszerre láttam a gránátot, meg láttam a kezedet. Tehát... Jó, maga volt a betonfal. Tehát, de a viccet félretéve, tényleg ezekre azért figyelni kell, ezek nem olyan nagyon komoly dolgokat. Biztos elkeserítő, ő vette a gránátot, és igen, ez kellemetlen tud lenni. Mert ugye a medical szó se lehet, de ezt be kell tartani, tehát így játék a játék. És ha hajítjuk, akkor legyen tájékoztatva a többi játékos is, hogy gránát. Ez nagyon hangosan. Fontos. Előtte szólni kell, mert nálunk lehet használni ezeket a hangos gránátokat is, és amikor eldobja a gránátos a gránátot, akkor előtte mondania kell, hogy gránát, ezáltal, aki mondjuk a helyiségben van, ahova fog érkezni a gránát, vagy szóval hallja az ellenfél is, hogy gránátnak az elműködése fog következni, picit meg tudja nyitni a száját, és ezáltal a dobhártya nem tud károsodni. Ezért fontos az, hogy a gránátos mindig mondja, hogy gránát. Szabálytalan az a lövés is, amikor a testetektől eltartva a fegyvert fedezékből kilőttök. Tehát ez teljesen tilos, szabálytalan. Ugyanez vonatkozik arra a lövés, amikor a fejetek fele. Tudjátok, itt teljesen mindegy az irány. Az a lényeg, hogy mindig a fegyver mögött legyen a lövő. Legyen ő is célpont. Ennek több oka is van. Egyrészt, ha kitartod a fegyvert, nem fogod észrevenni a fegyvertalálatot. Azt se fogod észrevenni, hogyha éppen mondjuk 25 centire áll valaki a fegyveret csövétől, és úgy. Tehát balesetveszélyes is, szabálytalan is, tilos. Pont. Pont. Akkor beszéljük át az ilyen zegzugos helyeket is, hogy milyen réssel lövünk át. Igen. Mi nem szoktuk engedni az olyan lövéseket, ahol a lövő egy ilyen kis kulcsukon lő ki, vagy olyan helyen, ahol gyakorlatilag ő nem is sebezhető, meg ő se tudja kontrollálni a lövést, ezért az a szabály érvényes nálunk, hogy olyan helyen lövünk ki, ahol a fejünk kifér. Ez fordítva nem igaz, tehát hogyha mondjuk valaki 25 méterről lő be egy kicsi lyukon és úgy talál el minket, mondjuk egy ajtórésen keresztül, az gyönyörű találat. Az teljesen szabályos. Hát akkor például egy raklap fedezék sem fedezék, hogyha átjön rajta a BB. Persze. Mert minden találat. Pontosan. A lepattanót nem adjuk meg, azt nem kell megadni. De egy becsületes játékosan az úgy szokott lenni, hogy először megadja a találatot, majd utána rájön, hogy ez valószínűleg visszapattanó lövedék volt. Igen. A legtöbb esetben így van. Viszont ha már erre kitértünk, és ha már egyszer valaki megadta a találatot, akkor ne kezdjen el utána gondolkodni, akkor inkább adja meg. Tehát mert utána lesznek félreértések, hogy... Miért nem adta meg? Igen, de nekem is volt egy kellemetlen szituáció a pincébe, pont emiatt, hogy megvolt, utána megegyeztünk, hogy hát nem is talált el, meg ilyesmi, és akkor vissza akartam menni, de akkor már felhívták rá a figyelmet, hogy de most már pontosan tudom, hogy ki hol van, melyik fedezékben, meg hány ember, tehát abszolút, most már nem menjek ki. És jogos volt, teljesen jogos volt. Mondtam is, hogy na ezen már editálszunk. Persze, nem is érdemes. Akkor meg van adva, kész pont. Meg van egyébként ennek a találat megadásnak is egy pszichológiája, hogyha lelőnek egy helyesebben, ha meglőnek téged egy szituációba, és te megadod a találatot, akkor jó esetben el tudsz rajta gondolkodni, hogy ez hogy fordulhatott elő. És ezért tudsz majd a
továbbiakban korrigálni a mozgásodon, a fegyverhasználatodon, és ezeken a dolgokon, ami nagyban elősegíti a későbbiekben, hogy kevesebbszer találjanak el. Ha te rendszeresen nem ismered be a találataidat, akkor sajnos sose tanulsz belőle, mert téged nem is találtak el, hát nincs mit ezen javítani. Tehát ezért is fontos a találat megadás. Mert esetleg meg nem vonjuk már meg a másiktól pont ezt az örömöt. Igen. Mert sokszor nem kis dolog a másikat eltalálni, mert sok méterre vagyunk egymástól, mert mozgunk, mert fedezéket használunk, tehát hogy nem is könnyű a másikat eltalálni, akárki akármit mond, ez azért nem egy olyan könnyű dolog, és hogyha sikerül mindezek ellenére eltalálni a másikat, akkor nem vonjuk, szóval ez egy jó dolog utána a másiknak, öröm. Nekem szervezőként meg az az öröm, amikor látom, hogy valakit eltalálnak egy olyan pozícióban, hogy nehéz volt őt eltalálni, és utána ő megadja a találatot, és azt mondja rögtön, hogy szép volt. Ez a legkorrektebb dolog, és szerintem ez a játékok minőségét viszi előre. Pontosan. Mert az ember utána örömmel fog tovább harcolni, senki nem fogja ezt kudarcnak, vereségnek megélni, tehát ez tényleg a mindenkinek jó kategória. Én is meg szoktam adni a találatot, csak kérlek engem ne lőjetek, mert végig fotózom az eseményt, úgyhogy erről többet nem is szeretnék mondani. Én nem adom meg, ha piros pólóba vagyok. Én nem, csak azért sem. Küzdjön csak, küzdjön. Köszönjük szépen a figyelmeteket. Szávusz! Meg volt. Meg volt. Jaj, hova laktam? Na ezt ne használjátok, lehetőleg. Tudom, hogy az ingyen van, ajándékba adják. De akkor megbeszéltünk róla, akkor vegyük föl De rendesen. ezt veszünk föl most, tehát ez megy közben, persze. Nem baj, elrakom akkor. Jó, oké. Megvolt. Megvolt! Lehetőleg ezt ne használjátok. Mert ez piros színű és nem narancs. A találatjelzőnek a színe pedig legyen az kendő vagy sapka, narancs. Ha piros és kék csapat játszik egymás ellen, akkor ez pont az egyik csapatnak a színe. Ez az egyik probléma vele. A másik probléma vele, hogy elég kicsi. Tehát csak bizonyos szögből... Már nem látszik. Most látszik? Látszik. Itt a piros, hol a piros? Szó szerint. Leülni. És így se látszik. Ezért tényleg gyakran előfordul, hogy aki ilyen találatjelzőt használ, elfogadjuk, csak számoljon vele, hogy még többször meg fogják lőni, sokszor még találatot kap. Kicsi, piros. Hát szoktam ilyet is látni. Igen, mert ő látja viszont nagyban. Tehát ő látja, Ott van a szem előtt. Na mindegy, szóval ha tehetitek, ne használjátok. Az elfogadott találatjelző szín az a narancssárga. És nem a piros karszalag. Olyat is láttunk már. Köszönjük szépen a figyelmeteket! Szevasztok! Szávusz!